Sziasztok! Most járunk az év felénél, és még a nyári szünet előtt visszatekintettem erre az elmúlt 6 hónapra, hogy milyen munkákban voltam benne, és van egy munka, amiről szívesen mesélek nektek. Egy olyan vezetőképzésről van szó, ahol a cél a vezetői eszköztár bővítése volt, és emellett dolgoztunk egyéni vezetői kihívásokkal is. 2 emlékezetes dolog volt, ami kapcsolódik ehhez a munkához. Az egyik az, amikor tanulja voltam, hogy a vezetők 2 képzési nap között elkezdtek kipróbálni új eszközöket, elkezdtek másképpen csinálni dolgokat bizonyos helyzetekben. És aztán, amikor visszajöttek a csoportba, akkor arról számoltak be, hogy milyen új helyzeteket teremtettek ezáltal. És eközben felszabadultan mosolyogtak, mert sikerült kilépniük egy olyan problémakörből, amiben már egy ideje benne voltak, és elindítani egy olyan változást, amit pedig régóta vágytak. A másik az, amikor a területet vezető igazgatóval beszélgettünk, aki maga nem vett részt a képzésen, és ő mondta azt, hogy érzékelhetően erősödött a motiváció azokban a csapatokban, akiknek a vezetője részt vett ezen a képzésen. Sőt, kimutatható volt az, hogy a csapatokban, ezekben a csapatokban, egy országos hálózatról van egyébként szó, jobb üzleti eredményt értek el, és magasabb értékesítési számokat hoztak. Hát ez az, amit az év második felében is szeretnék folytatni, olyan vezetőkkel dolgozni, akik érzékelik, hogy a csapatban a bizalom vagy az együttműködés fejlesztést igényel, és hajlandók ezen tudatosan dolgozni. Azzal a céllal, hogy ahogyan a bizalmi légkör erősödik, úgy ez hozza magával a jobb üzleti eredményt is. Ha ilyen helyzetben vagytok, keressetek minket bizalommal. Sziasztok!